Hello, hello, én Vasili vagyok, és itt vagyunk a legelső videónkkal. A Halo 2-s nagyon jó, nekem nagyon bejön, először is, hogy el kelljen, hogy ezért nem lemútolom, bocsánat, mondom, így gáz van a headsettel, mindegy, akkor campaigning, ok, select level, clear, Érmúri, ezt nem szeretném, hertiket se. Én innen szeretném, és is beteszem magam legendarira. Vagy inkább max heroikra tenném be magam, de maradjunk a normálnál. Legendarin egyszer végig fogom játszani majd, hogyha meg lesz erre a Halo Combatot. De most bocsánat, írtak, most pontosan nem nagyon szeretném ezt megnézni. Hogy itt írtak, hív Vektor. Már, az hogy írjam? Csá! Vidi van! Vidi van! Ez komoly, itt van, mert itt megy a bendikem. Ha megvan már bőven. Éppen random videót csinálok. Aha, megmondtam. Persze, csak hát ez ilyen random beugrás volt, úgy látszik. Éppen most akartam elmondani, hogy kik lesznek majd a szereplők. Hát te biztos benne vagy, nyugi már. Ahogy a te videóidbe, én is a te videóidbe. Nem? Ja, hogy itt PC-n vagy? Nem PC-n vagy? Ja. Én meg itt hélózok éppen. Ez random videó. Már majdnem Persze, itt szerintem most vidizi. Persze, hallasz engem, hallasz téged, minden oké van. Happy birthday to you. De viszont kurva gyorsan megy le a páncélom. Én. Mi szerinted ki? Mi a... Na jó van, itt bevetem magam a sűrűbe. Császtok, itt a Super Magnumos Csákó, itt van a démon. Aha, csak meg kell kapnom ahhoz az IP-t, meg a cuccait meg kell kapnom ahhoz. Aha, olyan nagy. Na ne hülyéjé. Dia. Mi a... Ez a normál, ez nekem túl magas. Ez a normál fokozat, ez nekem nagyon magas. Én ezt úgy vettem észre. Ha hiszed, ha nem. Ez a normál fokozatban én nem rohamozhatok be, ahogyan én akarok. Na jó. Ezt feltartani és go! We have to go! Jó. Oké. Azt hiszem ezt folytatjuk. Tovább. Bénázással. Na. Oké. Téged ott becélozdak, Moréján. Elitteket kiütjük. Aha. Lehetséges... Egyébként lehetséges, hogy ez nem megy még föl, mert majd elnézem én. Hát még nem tudom még azt se, szóval... Az egy kaki. Az nem jó. No, nincs fregám! Nem, takarodja! Húzzál már! És? Tegnap is volt vidi, csak azt letöröltem, meg gáz volt a hang. Hey, gáz volt a hang. Akkor fölveszünk egy géppuskát. No, nem menekültök. Itt van a démon. Itt a démon. Aha.
Már mondja, minek hívnak engem a izébe? Már mondja, minek hívnak a Halo-ba? A kis szörnyek. Démon. Master the Chief a démon, érted? Ez jó is hangzik. Nyugszik, lenyugszik. Buksé! Buksé! Ó, what the heck? Akkor is nekem nagyon bejön ez a Halo. Hát, levérege. Aha, most az van. Meg hallod, tegnap jobban vette egy gyerek hangját, mint az enyémet. Ez már kicsit olyan freges, nem? Kemény, vagy hogy mondjam. Ok. Add ide mondom. Na, mindegy. Csám! Opa. Kiszorítod így mennek el, légy szíves most már. Jó. Jó? Vagy Oké. tegyél el abból a szarból izé. Boldog egy izé. Olyan grapefruitot, ami a faszomat faj. Jó? Megnézzük, mit tud. Mindegy, lesz 10 év. Jó ideig, igen. Na, itt vagyok. Na jó. Frag out. Azt ad... Kimennék ki, telek, haver! Jó vagy? Ó, bakker. Oh, hé. Új legendary, mit kezdenék itt? Grenade! Oké. Újra tölt. Mindenből. És go! Na, ciao. Vagy? Az jó. Aha, megyek, várja. Na mindegy, akkor ennyi is lenne ez a videó. Császtok.